Na, sziasztok srácok, akik fel vannak rám iratkozva, belájkolták ezt a videót, és kommentelbe leírták a Roblox játékos nevét. Annak, aki ezt legelőször csinálja meg, annak egy ilyen kontrollázót szeretnék odaadni. Aki másodjára csinálta meg ezt, az egy hotspotot szeretnék neki adni. Aki harmadjára csinálta meg ezt, annak szeretnék adni egy Garamara Enmadundum, vagy simán Garamara. Na, és aki megcsinálta ezt negyediknek, annak egy ilyen kontrollázót. Aki megcsinálta ezt számolok, azt mondja 1, 2, 3. Aki megcsinálta ezt ötödjére, az kap tőlem egy Los Mr. Carotitoszt. Aki megcsinálja ezt ötödiknek, az kap tőlem egy hatodiknak, az kap tőlem egy Los Mr. Carotitoszt, egy ugyanolyat, ugyanannyit termel. Mindössze igen, ez Plants vs. Brainrotsban. Aki megcsinálja ezt hetedjére, az kap tőlem egy Ruby Hotdogino, Cerberino, vagy mi ez. Aki megcsinálja ezt 8-adjára, az kap tőlem egy 6-7-t. Aki megcsinálja ezt 9-1-ére, az kap tőlem még egy 6-7-t. És most jön a fordulat, mert ugye 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mivel csak 9 van itt, ezért Grove Gardenben szeretnék az utolsó 10. embernek adni 100 QA pénzt. És ugye, ahogy mondtam a videó elején, mindössze csak annyit kell megcsinálnotok, hogy feliratkoztok, belájkoljátok ezt a videót, és kommentbe beírjátok a játékos neveteket Robloxban. Na, én voltam valami, akkor majd egy következő videóban találkozunk. Na, sziasztok!